Valami benned már régóta érezte, és most megerősítést nyer. Egy hang sürgetve suttog a lelkedhez. Ez nem képzelet. Nem véletlen. Ez a te angyalod. Próbál elérni téged, mielőtt a fájdalom teljesen elnyelne, mielőtt a fáradtság legyőzne. Ez egy mennyei hívás, és már nem várhat tovább. Egy megmagyarázhatatlan teher nyomja a szívedet. Egy nyugtalanság, ami oké nélkül tör rád, egy vágyódás valami után, amit még nem is éltél át. Ez a magasabb világ visszhangja. Az angyalod nem bírja tovább nézni, ahogy kételyek közt elveszítesz mindent, amit valaha is hittél magadról. A láthatatlan világban harc zajlik az életedért. Olyan dolgoktól óvtak meg, amelyekről fogalmad sincs. De most eljött az idő, az ébredés, a cselekvés és a válaszadás ideje. Most kell felébredned lelkileg. Ezért van az, hogy az angyalod kétségbeesetten próbál szólni hozzád. Mert nem várhat tovább. Te különleges vagy. Ragyogó fényt hordozol ebben a világban. De ezt a fényt lassan kioltotta a fájdalom, amit átéltél. Elhitették veled, hogy gyenge vagy, hogy nem érsz semmit. De az ég sosem felejtett el. Most pedig visszahív sürgetve, mély szeretettel. Többet viseltél el, mint amit sokan kibírnának. Csendben hordtad a terheidet, mosolyogtál a könnyeid mögött, erős voltál, amikor belül összetörtél. De most már nem kell egyedül küzdened. Az angyalod ott van melletted, és azt súgja, térj vissza a célodhoz. Még nem késő. Hallgasd ezt az üzenetet úgy, mintha az életed múlna rajta, mert valóban így van. Valami hamarosan megváltozik, de neked ébernek kell lenned. Ez a hit ideje. Az ébredés ideje. Ez az a pillanat, amikor a szíved hangját kell követned. Valaki rád vár. Valaki, akinek szüksége van rád a szavaidra, a fényedre, a jelenlétedre. És már nem halogathatod a hívást. Te küldetéssel érkeztél a földre. És az angyalod is veled jött, hogy emlékeztessen erre. Mielőtt túl késő lenne. Akkor is, amikor elhagyatottnak érezted magad, a menny mozgásban volt. Érted szóltak imák. Érted gyúlt remény. A neved továbbra is ott van az örökkévaló tenyerébe írva. Most pedig az ég megremeg, mert egy döntés küszöbén állsz, és ez nem várhat tovább. Érzed, hogy valami nagy dolog közeledik? Ez nem illúzió. Ez a lelked válasza a mennyei hívásra. Ígéretek várnak rád, de cselekedned kell, hogy életre keljenek. Az angyalod próbál figyelmeztetni. Elérkezett a változás ideje, és ezt az esélyt nem szabad elszalasztanod. Ne érd be kevesebbel, mint amit az ég számodra készített. Ez a fájdalom, amit ma érzel, nem büntetés, ez jel. Jel arra, hogy ideje áttörni. És ehhez hallgatnod kell. Fel kell ébredned. Az angyalod hív. És a válaszod az első lépés. Hányszor kértél már jelet? Ez most az. Ez az üzenet. Ez a pillanat. Ne várj addig, amíg minden összeomlik. Most igazíthatod helyre. Még van idő. De az angyalod könyörög, mert az idő gyorsan múlik. Nem vagy egyedül. Amikor mindenki hátat fordított, volt valaki, aki nem hagyott el. Ő mentett meg balesetektől, mélyebb csalódásoktól, rejtett csapdáktól. De most a védelemnek iránnyá kell formálódnia. És pontosan ezt akarja az angyalod. Utat mutatni, amiből nincs többé vissza. Az angyalod hangja nem kiált, hanem szelíd, de sürgető erővel szól. Már álmokban is próbált elérni, gondolatokon, embereken keresztül. De te eddig elnyomtad. Most más a helyzet. Most ő könyörög, hallgass rám. Mielőtt túl késő. A szellemi világ mozgásban van. Ajtók záródnak, mások nyílnak. És amit most választasz, az meghatározza a jövődet. Az angyalod ezt látja. Ezért a kétségbeesés. Mert ő tudja, amit te még nem látja a veszélyt, és ismeri az utat a győzelemhez. Ideje döntést hoznod.
Újra imádkoznod. Újra hinned. A hit, amit valaha hordoztál, még mindig ott él benned, csak alszik. Az angyalod most próbálja fellobbantani ezt a lángot. Mert csak így juthatsz át ezen az időszakon és érheted el azt, ami a tiéd. Az ég tanúja volt a küzdelmeidnek. Most azt akarja, hogy te legyél tanúja a győzelemnek. De ehhez lépned kell. Egy lépést a bizalomban. Egy igenté, egy újrakezdést. Akkor is, ha félsz. Akkor is, ha nem értesz mindent. Csak indulj el. Ha továbbra is elnyomod ezt a hangot, a napjaid nehezebbé válnak. Nem büntetésből, hanem következményként. Mert ami lelki, azt nem lehet figyelmen kívül hagyni. Az angyalod vezetésre lett küldve, nem elhallgattatásra. Ne némítsd el az eget. Ami közeledik, hatalmas. Nagyobb, mint amiről álmodni mertél. De bátorságot kér. Odaszánást. Nyitottságot a hallásra és az engedelmességre. Az angyalod azért van itt, hogy ne szalaszd el a megfelelő pillanatot. De neki szüksége van a te beleegyezésedre. Semmi sem véletlen. Az, hogy most itt vagy, és ezt olvasod, már önmagában válasz. Az ég időzítette ezt a pillanatot. Ne halaszd el. Ez a hívás valóságos. És a te válaszod formálja a holnapodat. Az angyalod vár. Ne utasítsd el. Ha valamit megéreztél ezekben a sorokban, az azért van, mert ez az üzenet tényleg neked szólt. Lélegezz mélyet. Csukd be a szemed. És mondd, hallom. Készen állok. Igent mondok. És látni fogod, ahogy a menny úgy mozdul meg érted, mint még soha. Ha tudnád, mi minden van küszöbön az életedben, egy pillanatig sem kételkednél abban, amit most érzel. Egy láthatatlan mozgás kezdődött el abban a pillanatban, amikor úgy döntöttél, hogy nem adod fel. Az angyalod látta, és ezért most még erősebben jön, hogy ne engedje, hogy megállj ott, ahol vagy. Vannak utak, amik zavarosnak tűnnek, mert még nem világosodtak meg. De most egy fény gyullad előtted, és ez tévedés nélkül fog vezetni. Ez a fény mennyei. Nem a világtól jön, nem emberektől. Az égből származik. És az angyalod hozza, aki születésed előtt kijelöltetett melléd. Világosságért imádkoztál, és most a menny válaszol. Nem hosszú magyarázatokkal, hanem egy szilárd meggyőződéssel a szívedben. Ami eddig köd volt, most oszladozni kezd. Ami kétség volt, iránnyá válik. Vezetés alatt állsz majd afelé, ami a tiéd, és ami neked rendeltetett, nem lesz megtagadva. Válasz közeledik onnan, ahonnan nem is várnád. Egy kiengesztelődés, egy esély, egy mennyei kijelentés. De ahhoz, hogy ez megérkezzen, a lelkednek ébernek kell lennie. Sok minden megérkezik, de csak az marad meg, ami összehangban van a mennyel. Készülj fel, meg fogsz lepődni. Nem túl késő, nem túl kevés. Nem kicsi az, amit Isten készített számodra. Az angyalod pontosan tudja ezt. Ezért ilyen kitartó. Ezért sürget, hogy ne érd be kevesebbel. Ne add fel, mielőtt meglátnád a beteljesülést, amit már régóta ígértek neked. Valami benned most újjászületik. Egy régi tűz, ami soha nem aludt ki teljesen. Ez a tűz a rendeltetésed része. És vezetni fog olyan helyekre, ahová még te sem gondoltad, hogy méltó vagy. De az vagy. És azok, akik bántottak, nem tudják megakadályozni, ami jön. Az angyalod látta minden csendes könnyedet. Egyik sem volt hiábavaló. Most ezek a könnyek magokká váltak. És az aratás ideje most kezdődik, egy hívással. Hallgass rám, mennyei lányom, mert eljött az idő, hogy kivirágozz. Ki fogsz emelkedni? Nem hiúságból, hanem azért, mert van benned valami, amit a világnak látnia kell. Ez természetes módon fog megtörténni. Az emberek vonzódni fognak ahhoz,
amit szellemed hordoz. És ezt a fényt többé nem lehet elrejteni. Ne gondold, hogy megőrültél, amiért mindezt ilyen erősen érzed. A szellemi világ valóságos. A lelked kapcsolatban van az égiekkel. Ezért vannak a megérzések, az álmok, a jelek. Az angyalod próbálja megmutatni, hogy minden elkezdett beteljesülni. Most van itt az idő. Ez igazi. Még ha nem is tudod, hatással vagy mások életére. A jelenléted megváltoztatja a légkört. Ezért próbált az ellenség annyiszor elhallgattatni. De most a parancs megváltozott. Beszélni fogsz. Fel fogsz állni. És a hangod hallatszani fog az égben és a földön is. Semmi sem állíthat meg. Semmi. Mert most a menny egy új helyre állít téged. Oda, ahol nem kicsinylenek le, nem utasítanak el, ahol végre a helyes szemekkel látnak. Az angyalod már készíti ezt a helyet. Meg fognak keresni. Azok, akik láttak elmenni. Azok, akik nem becsülték meg a jelenlétedet. És szabad leszel dönteni. De most már bölcsességgel. Mert ami összetört, az tanított. És ami tanított, az megerősített. A menny csendje csak felkészítés volt. Isten nem hallgatott, dolgozott titokban. Most eljött az ideje, hogy nyilvánvalóvá tegye a győzelmet. És az angyalod lesz az, aki kürtként hirdeti ezt az új időt. Készülj fel, hogy éld azt, amit eddig csak elképzeltél. A szellemi ajándékaid erősödni fognak. Az érzékenységed iránytűvé válik. Többet fogsz érezni. Előre fogsz látni dolgokat. Túl fogsz látni a láthatón. Ez nem teher. Ez ajándék. Kiválasztottak, hogy lásd, amit mások nem vesznek észre. Szövetséged van az éggel. És ez a szövetség be fog teljesedni. Akkor is, ha emberek elárultak, ha utak igazságtalanok voltak, Isten hűsége változatlan. Az angyalod most emlékeztet erre, sosem felejtettek el. Az idő felgyorsult. Ami hónapokig tartott volna, most napok alatt megtörténhet. És meg fogod érteni, Isten egyetlen érintéssel mindent megváltoztathat. Ez az érintés már közeleg. Közelebb van, mint hinnéd. Ne figyelj a zavaró hangokra. Nem minden tanács Istentől való. Nem minden kedvesség szeretet. Fel fogod ismerni a különbséget. És amikor felismered, ne habozz. Az angyalod veled lesz, és megerősíti a döntésedet békével. Mert a béke lesz a jeled. Ami benned van, ritka. Gyógyulás, erő és kijelentés. És a menny használni akarja ezt. Ne rejtsd el többé. Ne félj önmagadtól. A világnak szüksége van a hitedre, az egyediségedre, az eszenciádra. Te vagy a válasz. És ez megrémiszti a sötétséget. Ha idáig eljutottál, az azért van, mert a lelked már hallotta ezt az üzenetet azelőtt, hogy olvastad volna. Ez az üzenet a te idődre, a te utadra, a te lelkedhez íródott. És ez nem a vég. Ez egy új ciklus kezdeterű dicsőséggel, igazsággal és céllal teli. És most, miközben ezeket a sorokat olvasod, egy angyal áll előtted, kitárt karokkal, ezt mondva: gyere, ne félj! Azért küldtek, hogy emlékeztesselek, ki vagy és elvezesselek oda, ahová Isten helyezni akar. Mély hálával köszönöm, hogy megengedted, hogy elérjelek ezzel az üzenettel. Ez az üzenet nem véletlenül talált rád, ha megérintette a szívedet, az azért van, mert a mennyország azt akarta, hogy tudsz. Szeretve vagy, kiválasztott vagy, és soha nem voltál egyedül. Most, hogy minden elhangzott, én, mint a menny küldötte, arra kérlek, hogy erősítsd meg az üzenet befogadását ezzel a hitvallással. Mindenre van erőm a Krisztusban, aki megerősít engem. Ez a mondat felébreszti benned azt az erőt, amit már megkaptál a mennytől. És ha ez az üzenet szólt hozzád, ne tartsd meg csak magadnak, csatlakozz hozzánk a küldetésben. Iratkozz fel a csatornánkra, hogy folyamatosan megkapd az égből érkező prófétai üzeneteket.
Kapcsold be az értesítéseket is, hogy egyetlen mennyei szó se kerülje el a figyelmedet. Te egy nagyobb terv része vagy. Te vagy a válasz. És még sok minden vár rád, amit az ég ki akar jelenteni neked. A következő üzenetig, ne feledd, a Menny még mindig beszél hozzád.